Első ének. A pokol barlangját elhagyva az utazók visszatérnek a föld felszínére. A tengerparton, az éjszakában, az Efireum felé derengő zafírkék fényben a beköszöntő hajnalt Nádasdy Ferenc gróf, Vergilius feltárt karral üdvözli az ősi család vadkacsa szimbólumának bemutatásával. A Dantét megszemélyesítő szerző, Nagy András, azonosul mesterével, és ő is madárkülsővel jelenik meg az első kantikában. Az ének végén az utazók a hatalmas vörös keresztre pecsételt Nádasdy jelkép alatt liturgikus tisztuláson esnek át, megmossák az arcukat a hosszú utazáshoz. Második ének. Napfelkeltével a két főszereplő, vadkacsa, visszaváltozott emberré. Madár mi voltukra a képen hatalmas torin, kapu, békésen megülő őszapó emlékeztet. A főszereplők a tengerparton vannak. Egyszerre feltűnik egy közeledő hajó, amelyet szárnyaival egy angyal hajt, és tisztulni vágyó ismeretlen lelkeket hoz a távolból. A partra szállt lelkek között a gróf ráismer emigrációjában megismert régi zenész előadójára, Murányi Jóra, aki Shakuhachi, japán furuja, alapozta meg zenei elhivatottságát. Harmadik ének. A helyszín az előpurgatórium első terasza, ahol az engedetlenek lelkei várják, hogy elkezdhessék megtisztulásukat. A festmény egy megrokkant embert ábrázol, akit nem érdekel az aranygyapjat hordozó bokor hivalkodó csábítása, aki a végtelen magaslatok felé nyújtja kezét. A világ legmagasabb csúcsainak megmászását érezte feladatának a hegyek felé elhivatott Erős Zsolt, hegymászó, magas hegyi szörnyű balesete, majd lábainak amputálása után sem adta fel életcélját. Akaraterőből, elszántságból mintaképül szolgál majd az utazóknak a purgatórium félelmetes utazásához. Negyedik ének. Még mindig az előpurgatóriumban járunk. Itt a kötelességüket halogatók várnak bebocsátást. Az énekben a purgatórium egyik fő témája vetül fel, a lélek kérdése. Beidézve Balassa Péter filozófust, aki azt feltételezte, hogy az embernek 3 lelke van, a vegetatív, a szenzitív és a racionális, növényi, állati, emberi érzékelés. Vele szemben áll a gonosz, jobbra. A zsarnokságot, elnyomást megszemélyesítő lelketlenség, kinek parancsára a múltban s jelenben szöges dróttal körülvett táborok barakjába zárják a máshogy gondolkodókat. Ötödik ének. Az előpurgatórium első, illetve második teraszán az erőszakosan meghaltakkal találkoznak az utazók. A megbocsátásra Pia nagyasszony történetét említi az eredeti ének. Ősi Pietra várura féltékenységből a kastélya ablakán dobatta ki asszonyát, aki itt utólag a purgatóriumban vád és indulat nélkül gondol gyilkos férjére. Legenda ragadhatta írásra Karinti Frigyest Szeretem az állatot című műve megírására. Vajon manapság a megannyi ablakon kizuhant oligarcha is így fog ismerős, ismeretlen gyilkosára gondolni? Hatodik ének. A főhősök mellé behívott trubadúr költő szövevényes hattyúdala leginkább invektíva a csatározások áldozatává vált a megosztott ország ellen. Az utazó megjelenő nemzetképében látható kormányos nélküli hajó, az urak szolgálóinak lobbizás, a rosszul kezelt ló zabolátlanságát eredményezi. A kép Eszterházy Péter legendáját veti elénk. Lezsidózták,
Vendégként ismeretlenek egy baráti találkozón, mert külsőre a lombardiai kóserre hasonlított, pedig ő feleségével, Gitta asszonnyal haláláig a keresztet szolgálta a nemzeti kultúra piedesztára emelésével. 7. ének. Az uralkodók a purgatórium büntetés struktúrájának megfelelően nem fizikailag, hanem lelkileg szenvednek. Időtlen időkig várakozniuk kell arra, hogy a bűnhődés megkezdődhessen. A mulasztásban vétkes, kötelességszegő vezérek és fejedelmek, mint a nemzet megrontóját titulálja gyászénekében Ady Endre, Sordello. És arra ösztönzi őket, hogy egyenek az elhunyt hős, Provençal báró szívéből, hogy meghaladhassák gyávaságukat, és ismét bátrakká és hősiessé váljanak. Az fajta kannibalizmus csak példaadás kíván lenni az öntudatlan, magukról már képet alkotni sem tudó diktátoroknak, akik végtelenségig sanyargatják népüket. 8. ének. Alkonyatkor a lelkek zsolozsmát énekelnek. A völgy védelmében megjelenik 2 angyal. Csillag ragyog az égen, a 3 humánus erény módusaként: hit, remény, szeretet. Eközben ármány formájában megjelenik az ördög, az önmagába tekeredő kígyó. A lelkek visszasírják a földi világot, még nem méltók arra, hogy megkezdhessék engesztelésüket. Expiatione. A kép rejtett kulcsa, Éva almába harapásának nyoma egy zseni logójában, Apple, tér vissza Neumann János szellemi örököse, Steve Jobs, aki megrendítő tanító mesét tett közzé halála előtt a világnak a családon és a munkán kívüli hiába való földi hívságokról. 9. ének. Az utazó elalszik. Azt álmodja, hogy egy kakas felviszi őt a tüzes égbe. Felébredve álmából eltűnődik ezen, de nem jut megnyugtató megoldásra. Bizonytalan, hogy a madár nem egy baromfi volt-e csupán, amiről a tojás árulkodik. Az állat profiljában felfedezhető Z-jel végképp elbizonytalanítja. De Kemendi Béla ezredes emlékét megidézve, feltápászkodva tova indul. Elér az őrangyallal bevédett kapuhoz, aki a homlokára helyezi, mint egy pecsétként a 7 P-t, a 7 főbűn iránti hajlam. Ezt követően megnyílik előtte a purgatórium kapuja. 10. ének. Az utazók belépve a kapun felérnek egy sík, párkányszerű térségre, mely a purgatórium első körének bizonyul. Itt a gőg vétkesei vezekelnek. A hegyoldalban márványból faragott műalkotásokat pillantanak meg, amelyek az erény és hősiesség 3 híres alakját mutatják be. Margit, Mátyás, Dobó, Mária, Dávid király és Traianus egy-egy cselekedetét. Majd a vezeklők első csoportjába ütköznek, akik súlyok alatt görnyedeznek, mint az épületet tartó kariatidák, melyek mind az ember ruhája, az emberiség védelmét szolgálják, alfától omegáig. 11. ének. Az ének elején a párkány vezeklői, a hatalmas súlyokat cipelő gőgösök, akik a rájuk szabott büntetési idő ellen lamentálnak. Átutazóban a Bolyai János, Boétius képileg ábrázolhatatlan kozmológiai teóriája villan be. Mi a pillanatnyi idő 10 000 esztendőhöz képest? Ha kicsi is, mégiscsak valamekkora intervallum. De az a 10 000 év a határtalan örökkévalósághoz még csak hozzá sem mérhető, mert véges mennyiségeket össze lehet hasonlítani egymással, de végtelennel a végest soha.
talán az egyetlen verhetetlen örökkévalóság a szerelem. A festményen e karkötőnek nem szab határt az idő. 12. ének. Leíró jellegű, úgynevezett strukturális énekhez érünk. Az utazók didaktikus célzatú műalkotásokat szemlélnek, melyek ezúttal a párkány márvány padlózatára vésett rajzokban öltenek testet. Ez a purgatórium első olyan kantója, melyben lezárul a vezeklés egy teljes ciklusa, és világossá válik a megbánás, a feloldozás és a következő körbe való továbblépés modulja. A szereplők maguk elé nézve Atallai Gábor, Arakné képét látják a padlón félig pókká változva. Másodfokú ekrásziszt produkál. Eközben egy angyal letörli az utazó homlokáról az első pét, mint egy feloldozza őt a gőg bűne alól. 13. ének. A két utazó a purgatórium második párkányára ér. Itt a büntetendő bűnös hajlam az irigység, invidia, akiknek baj van a látásukkal. Rossz szemmel nézik embertársuk boldogulását. Az isteni igazságszolgáltatás bevarta a szemüket. Azt kapják, amit megérdemeltek. Vakok voltak, most is azok. Egyikük, a Ladik Katalin performance művész, Sienai Szápia asszony elmondja élettörténetét, ami nem volt képes olyan irodalomtörténeti rangot kivívni magának, hogy példaként lehessen őt definiálni. Hiába fekszik nőiességét is bevetve, a purgatórium angyala nem fekszik rá. Láthatatlan felette lebeg, és bűneire ráterül. 14. ének. Még mindig a második párkányon. Az irigyek között vagyunk. A kantó szinte visszafelé játszódik le. Egy idegen hosszú felsorolásából kiderül, középütt, az irigység főbűn börtönbe zárja az embereket, s leginkább tönkreteszi a társadalmakat, elzülleszti a föld népét. Kevesek vetik földre az értékes smaragdot, átvitt értelemben a gazdagságot, mint Széchenyi István, aki megosztotta vagyonát. A kevélyek között szerénységet tanulhattak az utazók. Íme a purgatórium nevelőrendszere. Ezek után Nádasdy gróf arra kérte a holdat, hogy legyen vezetőjükké. 15. ének. A harmadik párkányon az utazó kérdéseket intéz a mesterhez a földi javak mi voltáról. A gróf válaszának első részében arra mutat rá, vágyaink tárgya az anyagi javak, leginkább a pénz és főleg a tulajdon, amit nem lehet felosztani, mert ahogy csökken az értéke, úgy hanyatlik a birtoklásával együtt járó élvezet. A dolog másik fele, a szellemi tulajdon, az előbbiekkel ellentétben annál nagyobbak, minél többek között osztódik szét. Akár az utolsó magyar polihisztor, Brassai Sámuel. Az utazó ezen elgondolkodva álomba merül. Felébredve észleli, átláthatatlan füst burkolja be őket. 16. ének. A költemény ciklus középpontjában helyezkedik el a 16. ének. A világ rossz útra térésének okairól hallgat kis előadást az utazó. A mester mindenben akadékoskodó barátjához szól, hogy az emberi indulás tiszta örömteli és játékos, kvázi libikóka, és rajtunk múlik, mikor vagyunk fent, s mikor lent, írta Ferenczy Sándor. A sűrű füstben a gróf vezeti barátját, aki odatartja neki a kezét, ahogy a vakokat szokták támogatni, ami a szimbolikus vakságon túl a racionális belátástól is megfosztja az embert. A jelen világ félresiklik. Bennetek van, és bennetek keresendő, mondta a híres pszichoterapeuta. 17. ének.
Az utazó extatikus víziókat lát. Képzeletében ezúttal a megbüntetett harag immagionárius képe jelenik meg. A 4. párkányon tétlenek vezekelnek. Itt tehát az érzés a szokottnál sokkal tágabb jelentésben szerepel, s nem redukálható az amore kifejezésre. Avagy a szeretet szó másik eredete, a caritas, a félkarú ember csonkaságával, középütt, sem vált ki minden jóra irányuló tevékenységet. Szót kell értenie az embereknek. A jót akarni kell, nem szabad beleszaladni Bábel tornyának kaotizmusába, ahogy azt a Rudas Termálban írt Vitéz Somogyvári Gyula vitéz magyar Bábel versében írja. 18. ének. Az utazó visszatér korábbi bizonyos kérdésekhez. A mester folytatja előadását a szeretetről, mely elvezet a felelősség és az akarat szabadság fogalmaihoz. A szabad akarat a lélek problémájaként jelentkezik, miszerint a lélek vele született diszpozíciója a szeretet. Irányulhat ember, állat, a természet és a spirituális világ felé, Kristen atya szerint. Az utazók föltekintve a restek népes csapatával kerülnek szembe, akik földi lustaságért vezekelve keringenek, buzdító igéket kiáltozva a lángok melegében, a farkát kergető emberfejű vadkutya körül. 19. ének. Az utazók a purgatóriumi megtisztulás utolsó párkányához érnek föl. Pénzimádók és tékozló lelkekkel találkoznak. Majd beköszön a bűn vétek letéteményese, a bájos aranyfarkú szirén, Homérusz után szabadon, Zichy Mihály, modern szirén alkotásán látható. A gróf széttárt karral hallgatja éneküket, az utazó viszont igyekszik elmenekülni, félve nehogy törbe csalják, majd felfalják. A szirén jelenet szimbolikája több jelentésű. Megvilágítja a családság, kapzsiság negatív erkölcsi tulajdonságát, így ezzel a földi javakhoz való ragaszkodás negatívumait. Hőseink nem kérnek ebből. Végül az utazó után ered a mester is. 20. ének. Az utazók történelmi énekben az 5. párkányon haladnak keresztül, ahol a föstvények tisztulnak meg földi bűneiktől. Az ének új szereplője a fizikus Wigner Jenő, kinek hálója a Manhattan terven dolgozó magyarok hálózat elméletét vetíti előre. Az úszó fehér aranybóly, Cett, megállíthatatlanul pusztítja tömegesen a múltbéli bűnök városlakóit, melyek a képen a térdre rogyó ördög személyesít meg. Az ének végén egy titokzatos eredetű földrengés rázza meg a hegyoldalt. 21. ének. Az utazók lassan elhagyják a kapzsi lelkek tisztulásának teraszát. Felfelé indulnak. Időközben észrevesznek egy árnyat, aki később felfedi kilétét. Ő Hetényi Jenő doktor, aki elmagyarázza megtisztulásához kapcsolódó távol-keleti vonulatának ismérveit. Az ének végén, mikor az utazó a vendég mosolyából és szavaiból fölismeri, aki előtt ülő pózban meditál, az maga a kegyes Buddha. A tibeti zászlók a szélcsendben energiájától lengedeznek. A mester felismerve az igazságtevő nemes szándékát, tisztelete jeléül a lába elé borul. Nem érdekli, ha a tudatlanok félreértik a magasztosra vetülő szvasztika jelét. 22. ének. Az utazókat a bűn, a tékozlás döbbenti meg leginkább. A mester szerint a költészetnek filozófiai tekintélye van, még az esetben is, ha a többértelműséget, avagy az allegória infactiszt hordozza. A keresztelő vízben spárgázó bohóc, Olli és Illi
artista társa mind artista művészetében, mind emberi mi voltában az egész purgatóriumot megtestesítő személy. Ő az eszemplóma a megtisztulásnak. Az élet zsonglőre, repülő kagylók, még akkor is, ha két szék közül a földre esik mutatványával. Az ének végén az utazók találkoznak az illatos gyümölcsökkel teli fával, amelyből hang szól ki, a mértékletesség példáit tanítva. 23. ének. Az ének folytatja a 6. párkányon megkezdett utat a szenvedélyesek táborán át. Mint minden bűn és vétek, Dante szerint káros a mértéktelen fogyasztás. Legyen az ténylegesen evés-ivás, szórakozás, vagy valamiféle verseny. Talán egy kivételt képez a Fekete párduc, Grosics Gyula, bravúros labdazsonglőrködése. Ezt látva az utazók újra angyal-madár szerepbe helyezkednek. Nem sokáig tartott az átváltozás. Az utazókat megdöbbenti az eredeti énekbe visszalépve a végtelenül lesoványodott emberek látványa. 24. ének. Az utazók továbbra is a 6. párkányon, a falánkságban vétkesek terepét járják, a manapság divatos, peckes regimentvezető huszár Abonyi Gábor ezredes társaságában, aki a középkori legendák szimbolikáját követő látnoki erővel festi le a bűnöst fehér ló, vagyis inkább táltos alakjában a cedgyomrában. Hirtelen különös repülőtárgy zuhan ki az égi lovas nyergébe rejtőzött több színűség kezeiből. Egy miniatűr Korán. A jelenet a vallási egyenlőség mellett áll ki. Ezt követően egy angyal utazó homlokáról letörli a 6. P jelét. 25. ének. Az utazók elindulnak a 7. párkányra vivő lépcsőn. A torkosok bűnhődésének hatására logikus létkérdés vetődik fel. Mi a magyarázat a túlvilági árnyak csontig lesoványodására? A válaszba a mester beleszövi erről Cejzel Endre genetikus, a nemzésről és a lélek eredetéről szóló téziseit, miszerint, mikor az emberi mag belehull tartályába, vagyis az egyetemes anyamébe, magával viszi a nemző lélek a szervezet ható erejét. A lélek, mihelyt létrejött égi hatására megkapja az intellectus possibiliszt, amely lehetőség szerint magában foglal minden egyetemes formát. 26. ének. A 7. körben az utazó testi mi volt a vizsgálatára készteti a lelkeket. A bujálkodásban vétkes, szenvedő, tisztuló lelkek, úgy a heteroszexuálisok, mint a homoszexuálisok, a képen lefóliázva, maskarába bújva kiállnak egymás mellett a párjukkal, majd két külön sorban és ellentétes irányokban elindulnak körbe-körbe. Amikor a két menet találkozik, egymást túlkiabálva emlékeztetik magukat az elrettentő példákra, bujálkodásuk és perverzitásuk miatt, legyen az elfogadott identitású vagy homofób megítélésű. Utazónak a fentiekről Faludi György költő remek irodalmi stílusban az új beszédmód úttörőjeként ad felvilágosítást. 27. ének. A befejezések és a kezdetek éneke. Alkonyatkor az utazók elhagyják az utolsó párkányt. Küzdelmes felfelé haladásuk után egy locus amoenus nyílt rét várja őket. Ekkor kell az utazóknak áthaladni az Édenkertet körülvevő lángokon. A tűzfal két világot választ szét. A purgatórium fájdalmas, bár reményteli birodalmát és a földi paradicsom örök tavaszi idilljét. A katakizmát Mózes képzeletbeli kőtábla töredék szcenikáján Rajt Tamás, főrabbi, jobbra, judisztikai interpretálása a 10. parancsolat törvényei meggyőzi az utazókat,
az univerzális igazságról és rendről. Ezt felismerte a mester, elbúcsúzik tanítványától, és önmaga urává koronázza az utazót. 28. ének. A magára maradt főhős belép az éden madárcsicsergős, árnyas, virágokkal tobzódó erdejébe. Itt állja útját a földi paradicsom őre és láncra vert jószága, valamint a békés, égi tengerben lebegő, titokzatos, nagy tudású bölcs asszony, Heller Ágnes filozófus, aki felfedi előtte az édenkert különös, titkokat őrző természetét. Felhívja a lelkeket a magas hegyre, amelyhez 7 láthatatlan lépcső vezet: az alázatosság, a szelídség, a szeretet, engedelmesség, a tisztaság és a szellemi örömök fokozata. Óvatosságra int a hang, nehogy botlatókőre lépjen a halandó, mert elkárhozik. 29. ének. A Purgatórium 29. éneke az előző folytatásaként indul. Hirtelen azonban vakító fény tölti be az erdőt, majd édes muzsika hallatszik, amely egy közeledő égi menetet jelez. A zajtól felbőszült újabb szereplő hazafi fegyvert, tőröket ragad, mondjuk legyen ő Gerevics Aladár vívó, és a közeledő menet fele fordul. Hogy támadóan vagy védelmezően, ez később kiderül. Felvonul előtte az 5 ágú gyertyatartó, egy 2 kerekű diadalszekér, az egyház szimbóluma, amit Griff Krisztus húz, és a képben nem férő 24 fehér ruhás vén, az Ótestamentum könyveit jelképezve, és táncoló 7 hölgy, a teológiai erények. 30. ének. Megjelenik Beatrice a színen. Virágszirmokba burkolva, hajnali szivárvány virágként fakad ki a szelencéből. Az utazón a régi szerelem egykori szenvedélye lett úrrá, ahol erőszakosan, karddal akarta vonzalmát kivívni, mint Turcsány Péter, hazánk harcos poétája. A rivalda fényben Beatrice a virágszirmok illatába kódolja üzenetét meghasonlott hódolójához. Jobbra. Meggyőzi az utazót tévhitéről, miszerint ha megszületünk, máris azok vagyunk, akiknek lennünk kell. Senki számára valódi önmaga nem egyenes az út, hanem kanyarokkal, csavarokkal teli. 31. ének. Beatrice számonkérően az utazóhoz fordul, aki hirtelen megrendült és összezavarodott. Végül elismeri Beatrice megfogalmazta vádak jogosságát. Ying és yang zajlik benne. Márai Sándor másik valóság elmélete hívódik elő benne az ember és tükörképe skrupulusáról. Főhősünk szembefordul önmagával, és meg is mérkőznek kiütésig. Az ökölvívó ringet elhagyva az utazó létében a feledés folyójában tér magához. A parton Beatrice várja. Kacéran fellebbenti a fájtlát arca előtt. Ragyog. Gulácsi festi meg legplasztikusabban e találkozást 1907-es vásznán. 32. ének. A főhős csatlakozik a szent menethez, és belépnek a földi paradicsomban található erdőbe, ahol megállnak egy kivételesen magas fa előtt, amely ekkor csodálatos módon kivirágzik. Eközben holló száll le a fára, amelyet csőrével megtép és megrongálja alant a kocsit. De elősompolyog Makovec Imre fiának rókája, hogy kiénekelje belőle a gonoszságot. Az ilyet madár elrepül. Ezt követően a földből kiemelkedik a csodaszarvasnak álcázott sárkány, mely a kocsi alját ketté töri. Rejtett szimbólumok ezek, történeti epizódokat tár föl, kereszt és tényüldözéseket. 33. ének. Az utolsó énekben az egyházat szimbolizáló szekér allegórikus értelemben szörnyé válik.
A történet szerint a keresztre feszített úr követe feltámadva szigorú büntetésben részesíti az egyház intézményének züllését előidéző vétkeseket. Liszt Ferenc jobbra Te Deum kórusművében komponálja meg a jelenetet. Beatrice kérésére az utazó iszik az Eunoénak a jótettek emlékét előhívó képes édes vizéből. Ezt követően a bonviván újjászületve méltóvá vált, hogy megkedhesse útját a csillagokhoz, az égi paradicsom felé. A kép bal sarkában alig olvasható színházjegy a jelenkort Gyabronka József színművész Katona Sufni-féle előadásával idézi be.